Ma délelőtt hivatalosan is átadták a szerb kormány több mint 200 millió dináros támogatásából felépült hőtelepet. Itt Zentán az új hőtelepre irányítottuk a figyelmünket. Úgy döntöttünk, hogy a rendszer fűtőházába két darab 7 megawattos kazánt építünk, amelyek biztonságosan és stabilan látják el a zentai fogyasztókat. A hőtelep után a miniszterelnök a zentai gimnázium épületét is megtekintette, amelyet az elmúlt hónapok alatt a szerb és a magyar kormány támogatásával teljesen felújítottak, illetve egy új szárnyal gazdagodott. A falakról leverték a teljes régi maltert. Újra malterozták. A teljes energetikai rendszerünk, tehát az áram, a villamosság teljesen új lett, ez nagyon fontos volt számunkra. Tűzvédelmi rendszere nem volt az épületnek, ezt most kaptunk. A padlózatot mindenhol kicserélték, ahol szükség volt rá, a vízvezetéket és a kanalizációt is. Ezt követően a miniszterelnök és Zenta község polgármestere a Városháza Andruskó termében nyilatkozott a meglátogatott helyszínekről. Ez egy olyan probléma, amelyen még 2016-ban kezdtem el dolgozni a község elnökével, akkor még államigazgatási és önkormányzati miniszterként. Örülök, hogy mára már befejeztük, és hogy Zenta és a zentai polgárok az egyik legmodernebb fűtőrendszerrel rendelkeznek. A zentai gimnázium épületén semmilyen munkálatok nem történtek 1906 óta. A szerb köztársaság kormánya 182 millió dinárt szánt és fektetett be ebbe az épületbe. Ennek az intézménynek az oktatási rendszer mellett nagyon fontos kulturális és történelmi szerepe is van. Sikerült egy probléma megoldási algoritmust felállítani, aminek köszönve most már elmondhatjuk, hogy Zentának egy korszerűen felszerelt hőerőtelepe van, amely biztonságot és gazdaságosabb fűtést biztosít a város lakói számára. Ceglédi Rudolf a zentai gimnázium kapcsán elmondta, nagyon fontos, hogy a diákok korszerű körülmények között sajátítsák el a jövőbe vetett tudást. Majd hozzátette, hogy a jövőbeli tervek között szerepel a zentai közkórház és a Turzó Lajos általános iskola teljes felújítása, valamint a gerontológiai központ kiépítése is.